Mit is csinálsz pontosan? Hát jelenleg kérlek szépen, hogy kiszedem a dohányt a csomagolásból. Tehát ez lenne a dohány. Ezt itt szépen kicsomagoljuk, valahogy így. Bár lehet kicsivel erőszakosabban is, de nem éri meg. Megfogjuk, letesszük az előre bemocskolódott asztalra. Megfogjuk a csipeszt, ezt úgy hívják, hogy csipesz. Ezt arra használom most, hogy innen leszedek belőle egy kicsit, de csak egy kicsit nehogy annyi megfaragudjon, hogy sokat szívunk a dohányából. Megfogom, beleteszem a kerámiába. Ezek után szétszedem minél kisebb darabokra, nem pocsékolunk, hogy minél jobban átjárja a meleg levegő a dohányt, ezáltal minél több füstünk legyen. Érdemes kb. Úgy vízszintbe rakni a kerámiát, ele kell néznünk így oldalról. Még egy kicsit kell bele, de már nem is olyan sok. Ennyi már elég is lesz, hogyha szépen el tudom simítani. Így szépen. Hát ez mondjuk rá, hogy áj, meleg. Hogy ez megfelelőnek mondható. Majd rátesszük a vízipipánkra. Akarom mondani jelenleg az enyémre. Meg az én kerámiámat. Aztán fogunk egy ekkora alufóliát, amit félbehajtunk. Aztán rátesszük a kerámiára, és szépen rásimítjuk, lehetőleg úgy, hogy ne legyen ráncos. Nem rögasztani ezt, hogy ráncos legyen. Ezután a fogpiszkálóval szépen kiszurkáljuk, lehetőleg minél több és kicsi lyuk legyen rajta. Ez azért kell, hogy a levegő be tudjon jutni a kerámiába, ugyanis szívnánk a nagy semmit, hogyha nem lenne rajta lyuk, ugyanis hát nem tudnánk szívni semmit. Szépen kiukazgatjuk, kész is. Utána fogunk ilyen előre elkészített ilyen gyűrűt, amit ráteszünk, abból a célból, hogy ne legyen olyan közel a szén a dohányhoz, mert ha nagyon melege lesz, akkor sajnos megég. Majd erre célszerű rakni még így két réteg alufóliát, az már előre ki van lyukazgatva. Ezután nincs más dolgunk, mint megfogni a szenet. Jelenleg egy ilyen, ez milyen? Kocsmás. Instant light szénnel dolgozunk, és így beleteszünk előre a csipeszbe, majd ezután mindenki ahogy akarja, de én általában gyufával szoktam, mert anyám ezt szokott venni és elloptam tőle, így nekem nem kerül pénzembe a tűz. Ebből ki szoktam venni kb. 5 darabot, tehát végülis 4 is megteszik. Egymás mellé teszem, hogy ezután jön a begyújtás. A begyújtást úgy kell elvégeznünk, hogy megfogjuk így a gyufát, rátesszük ide mondjuk, és akkor így egy határozott mozdulattal végighúzzuk. Például így. Miután begyújt, egy kicsit így vízszintesből kicsit így fejjel lefelé tartjuk a gyufát, hogy jobban beégjen. Majd, miután már elkezdett égni a gyufa rendesen, függőlegesbe tartjuk, nehogy szétégesse a kezünket, bár még így is megvan rá az esély. Aztán törekszünk arra, hogy a szénnek a széleit begyújtsuk, miután életre szenünk, ami kicsit már izzik is. Érdemes megnézni, hogy leégette róla az öngyulladó réteg, ugyanis ez egy öngyulladó szén. Ilyenkor már nincs más dolgunk, mint rátenni a kerámia tetejére. Miután ez megvan, hogyha van módunk rá, tehetünk rá egy ilyen hőtartó sapkát. Mindjárt letelik az idő, bazd meg. Ami ugye hőtartó sapka. Megtartja a hőt. Rátesszük, utána már szívhatjuk is. Fújjad már, mert letelik. Ennyi.